Sziasztok, én Bar99 vagyok, és ez egy rövid videó lenne, melyben meg akarom kérdezni, hogy mit játszak, meg még pár dolgot el akarok mondani. A Mesteremcén nagyon sokat gondolkoztam, vannak nekem így elég fura játékaim. Monkey Quest az nem tudom letalálni, valamiért nem hagyja a gép az enyémről. Hungry Shark Evolutionról is lehet videó. Cup the Rock, az szerintem jó játék. Angry Birds Star Warsról. Asphalt 8, Leeds Bridge, ugye ott van Mesteramci, Royal Revolt, Troll vs Viking, Blue Force, Drakenshangot nem, Legendary, valahogy itt volt. Love of Legend, az abban nagyon béna vagyok, hogyha neki azt mondom, Troll, nem tudom, és aztán ennyi. Kérhetek olyat, hogy ilyen legjobb videósok összeállítása. Ezekre gondoltam. Hát úgy nagyjából ezekre. Nézzük, hogy kicsit belenézünk. Tényleg Mesteremcím megígértem, hogy megmutatom a chesteket, ugye? Megígértem Mesteremcím, hogy chesteket megmutogatom, megmutatom, ahol játszok chesteket, és akkor azt hiszem 2 karakterem van, amivel játszok, és elérhető vagyok, és kérdezhettek, meg bejelölhetek Skype-on. Ja, tényleg, majd ennyit akartam kérdezni, hogy ugye most ott vannak az újítások, és hogy az újításban mi az, ami nem tetszik? Szerintem a borítóképen azon fogok változtatni, de ott a kis profilkép, az a kis medve, az maradni fog, meg az ott lesz a borítóképen is, szerintem. Meg oda lesz vágva ez, valahogy, meg oda lesz írva egy L, a Legendary MC elbetűje így ott lesz alul, valahogy majd megoldom, majd meglátjátok, arról is lesz videó, amikor kész lesz, remélem tetszeni fog majd. Streamnek is ott lesz a jele. Cségú! Az a baj, nincsenek skineim, semmilyen nagy dolgom nincsen Cségóval kapcsolatban, semmi, még meg se vettem, de gondolkoztam rajta, hogy megveszem Cségón, de nem nagyon vágyom a Cségóra, mert hogy lövöldözős játékokban jó vagyok, meg minden, meg hogy mindenki lelövök a gyászban, meg minden. Nem, egy csúnya beszédet, azért. De van, de a 99 vagyok. Na jó van. Most láttátok, hány karakterből áll a jászavam. Örülök neki, tudjátok. Örülök neki. Rébusz. Vegyek ládát. Volt, aki mondta, hogy vegyek ládát, megéri. Volt, aki azt mondta, mondjuk ott van, ki mondta azt, hogy nem éri meg. Valaki mondta, hogy így ezt tetszik. Most ezzel foglalkozunk. Ez. Oké. Kéket, hogy lássátok a védekezést. Kék. Oké, kész. Ok, kész. És nagy töltésekben nem számítozik a mesteremcével kapcsolatban. Úgy látom, abban a videóban remélem, hogy nem fog tenni, hogy utána a két kamerával volt, és semmi. Meg vagyok regisztrálva vendégemmel, az egy nagy kakkantyú, mégis ezzel veszem, ez olyan rákon. Radio, festés, bele tudja írni a videómba így. Úristen, nem a csokolom.
Következő 5 percben igazából nem ilyen textúra packeket is majd fogok bemutatni. Most ez van, ez egy Vidu PvP pack, és aztán mindenestől. Oké, akkor kezdünk Redstone Craft-tal. Redstone Craft-tal sok gondom van. Most laggos volt a felület kép. Nagyon laggos volt. Olyanra voltam, hogy Skype főzőjében megyünk, hogyha fedezünk, és itt van egy plánom, amit az ember hoztam. Rendezetlen. Gondoltam rá, hogy berendezem, de nincs kedvem. Sokáig tart. Ez így OP. Ezek aranyalmák. Azért gondolom látszik rajta, nem tudom. Mennyire látszik, mert hogy így számos méret. Lákos. Van diacsákányom, sokat órálja. Tetszett az V3-as. Ne nézzétek igazán, én is az V3-as felesleges, hogy szetteket szeretnénk venni. Nagyon várom az oldalatok a futónak szettet. De jobb akkor ezt így. Nagyon tönkrenes várom. Ez egy csork. Az úgy oké. Na itt van, ebből kell kettő, még ez 4 szettet akarok hozzá. Ez a részes így is úgy rendesen egy ezt. Így körülbelül, és akkor ide egy Giant Putti. Ó, várjál, akkor jöjjön ide a következő Giant Putti, az így Speed, szerintem Speed. Az erők, nem? Az ugrások, és itt a Speed. Vagy várjál, Speed ide, és akkor így. Na és akkor van helyem, még van plusz egy, attól függőnek. Ezt a 32 ezen kell ide szerintem, és akkor ez így bent egy csúszik. Ez is elfűzött az oszlopba, és már is felszabadult a helyünk. Ezzel nem felnézzük ide fent. Domax, Aim vagyok be 99. RSS, vannak fent jók. Még várják, kire írjak le. Nézzük. Figyeltek, per XXL14. Cső. R. Nézzük vissza ére. Vagy hogy mikor ér vissza, mert az sem mindegy, mert hogyha már kétszer rá kell írni, akkor figyelmen kívül. Éppen a valami. Mert ez is nincs, már le is lépett. Aha. Ki vagy te? Ákos. Ákos nem szép. Amely Thunder. Perem. Felmegy egy. Cső. Nézzük visszaére. Már eléggé elhúzom ezt a videót, nem akarom tudom, mire elhúzom. No. Jó van benne, kedve vagy állva. Jó, be. Kitegyelme vannak dolgaim még, meg Minecraft PvP, meg Skype PvP-ken. Azért mondom, mert ott több Skype PvP van, a filádát azt nem pakolom most, és de kipakolom már egy előttem, és megtehetem. Ez a kard, ez egy kakamatyi, ez kb. Ennyit ér. Ez egy nem gyant, ez nem cucc. És ez is így. Tehát ezt átadom. Így. 6 OP-n van, az úgy. Oké. Ja, tényleg, mert a múltkor hullottam, de viszont itt vannak kardok. Kardok az vannak, meg ez nem tudom, mire jó az arányról, tényleg van, ennek ahhoz kap tőlem valamit. Hoppa, itt van Voodoo PvP Buy. Tab. PvX. Azt elszedte csinálni, te kidox. Akkor valami. 2, 1.
Na és akkor gyorsan, ó, már nem lesz idő, na sziasztok, ez a videó ennyi lett volna.